Szia, Sam. Bella, nem hittem volna, hogy tényleg felbukkansz itt. Tele vagyok meglepetésekkel. Azért jöttem, mert téged akartalak látni. Oké. Nem hiszed? Mit művelsz? Állandóan csak rád gondolok. Mi van? Biztos vagy? Sam! Oh. Ébredj, Sammy! Na, te jól kidőltél. És amilyen hangokat kiadtál, kiről álmodtál? Mi? Senkiről, semmi. Ki vele? Angelina Jolie-ról? Nem. Brad Pittről? Dehogy, nem. Nem tök mindegy. Na, felőlem. Ez az. Felhívtam Bellát. Bellát? Ja. És mit mondott? Hogy segít nekünk majd? Meglepő módon nem. Vagyis ismét a nullán állunk. Próbáltam megfejteni a doki szövegeit, de sajnos még a tiédnél is ocsmányabb a kézírása. Na, nem akarsz segíteni? De, persze, egy pillanat. Akármi legyek, ha nem Bella. Te hívtál, emlékszel? Arra is, hogy nemet mondtál. Tele vagyok meglepetésekkel. Szia, Bella, hogy mint? Megszereztem az afrikai álomgyökeret. Durva egy cucc. Nem is könnyű beszerezni. Mitől gondoltad meg magad? Miért? Nem tehetek szívességet időnként? Nem tehetsz. Tudni akarom, mi a csapda, mielőtt belesétálok. Azt mondtad, Bobby Singernek kell, nem igaz? Miattad teszem, nem miattad. Bobbyért? Hogyhogy? Egyszer megmentette az életem. Legstepben. Eltoltam valamit, és ő megmentett. Most boldog vagy? Talán. És mikor kezdődik a mágikus, rejtelmes utazás? Számodra semmikor. Még a kocsimba se engednélek be, nemhogy Bobby fejébe. Fölneved? Ugyan, Dean. Hová menjek így hajnali 2-kor? Vegyél ki szobát. Van valamelyikben érzéki masszázságy, meg fizetős pornócsatorna. Tetszeni fog. Szemét! Én nagyon örültem. Bella.